Sziasztok! Ma elhoztunk titeket újra a francia Svájcba. Hogyha kíváncsiak vagytok a 2 napunkra, amit itt töltünk, akkor tartsatok velünk! Itt vagyunk Sármélyba, délelőtt elindultunk, és ebben a hotelben fogunk ma aludni egy éjszakát. Bepakoltunk úgy, ahogy szoktunk, hoztunk hűtőtáskát, meg hát egy napra elég cuccot, aztán majd meglátjuk, hogy mire lesz elég. Grüezi, vagy bonjour, most akkor hogy is beszélnek itt? Itt Sármélyban már franciául, de amúgy Kanton Fribourgban vagyunk, és egészen az előző városig, vagy faluig, ahogy keresztül jöttünk itt a Jaunpasson, mindenhol németül volt minden kiírva, és ahogy ide beléptünk, itt meg franciául. Szóval ez is tök érdekes. Kész vagy? Igen. Olyan vagyok, mint egy máhás szamár, mint általában mindig. Nálam is van csomag, ne izgulj! Szóval ide a Hotel Keilerbe foglaltuk magunknak a szállásunkat, itt vidéken, és van wellness részlege is, illetve van a másik oldalon egy fürdő is, oda külön kell majd belépőt vennünk, de még majd mindjárt bemegyünk és megkérdezzük, hogy ez az egész hogy is működik. Ide foglaltuk ugye egy éjszakára reggelivel a szállásunkat, amúgy nagy átlagban olyan 250 és 350 frank környékén mozog egy éjszaka itt, ugye szezontól függően, és azért itt, hogyha körbenéztek, akkor lehet látni, hogy hegyek vannak, tehát ez télen is biztos, hogy működik, és nagyon megy ez a hely, mert síparadicsom. Ez itt a fürdőnek az épülete. Ugye innen át lehet jönni a hotelból. Itt van lent az étterem, a napernyők alatt, egy játszótér és a parkoló. És ott, ahol a templom van, ez itt tulajdonképpen a központ. Ez tényleg egy ilyen mini kis falucska. Nekem nagyon tetszik amúgy ez a vidéki szálloda, hogy ilyen tele van muskátlival, ugye itt az erkélye, és ez is, mint ahogy a legutóbb is itt jártunk ebbe a régióba, ez is egy ilyen tradicionálisabb szálloda lett. Mindig az viszi a több csomagot, aki nem kamerázik. Aki meg kamerázik, az egyensúlyozik a kamerával. Jövök. Ez egy szép szoba. Marha jó. A Tomi már mondta nektek, hogy a hotelnek a neve Keiler, és ez nem véletlen, mert nem messze van tőlünk a csokoládégyár. És erre emlékeztetnek is, mert ide kitették a csokikat. Most pedig gyorsan nézzük meg a szobát, hogy mit kaptunk. Kaptunk a fürdőbe a belépéshez köntöst, 2 papucsot, 2 karórát, mert benne van a szoba árába, egy ilyen üdvözlő ajándékot, amit a Tomi már ki akart nyitni, de mondtam, hogy nem, megmutatjuk előbb a rádióhallgatóknak, hogy mi van benne. Ez mi? Szóval elnézést, csak csokira számítottam, és erre ilyen, hát habcsók van benne, amit annyira nem szeretek, úgyhogy elnézést. A karácsonyfára 20 éven keresztül ezt akasztották. Szeretnéd te is megkóstolni? Igen. Gyere! Amúgy ilyen jó porhanyós. Annyira azért nem rossz. Aztán van egy ilyen díszünk a szobába, ezt nem nagyon tudjuk értelmezni, hogy mit lehet ide beletenni. Azért mondom, hogy ez szerintem csak egy kis dísz, emlékeztetve arra, hogy ebben forralták régen a tejet fel a csokoládéhoz. Aztán van itt 4 pezsgős pohár, egy ventilátor, mert légkondi az nincs a szobában, de szerintem nem is baj, mert én kifejezetten nem szeretem a légkondit, nekem elég az, hogyha van egy ilyen kis ventilátor. Aztán van itt széf, és természetesen minden fából van, beleértve a nyilászárókat is, úgyhogy nagyon szép. És akkor itt a tolóajtó mögött pedig itt van a fürdőszoba, jó nagy tükör, jó nagy zuhanyzó, mosdó-WC, semmi extra. Amúgy szerintem itt Svájcban a legtöbb esetben nincs is szükség klímára, mert
éjszaka nagyon jól le lehet hűteni a helységeket, és át lehet szellőztetni a egész lakást vagy házat. Igen, nekünk sincs otthon klíma, mert egyszerűen nincs rá szükségünk. Volt egy mobil klíma, de eladtuk, mert tényleg, hogyha kinyitjuk az ablakot, akkor olyan jó hűvös levegő jön, hogy pillanatok alatt átszellőzteti a lakást. Igen, úgyhogy éljen a friss levegő. Ez pedig itt a minibár hűtő, amiben sok minden van, pénzért. És mivel hoztuk a saját cuccainkat, általában azt szoktuk csinálni, hogy fogjuk itt a dolgokat, kipakoljuk, és akkor betesszük a sajátunkat, üdítőket, meg hát ami van, gyümölcsöt, ilyesmiket. Mára nem terveztünk semmiféle nagy dolgot, maximum azt, hogy megnézzük a környéket, aztán pedig elmegyünk fürdeni, majd vacsorázni, holnapra pedig terveztünk többféle programot, úgyhogy tartsatok velünk. Mi az ilyen egyszerűbb hoteleket szeretjük, ahol természetes dolgok vannak, olyan jók ezek az ajtók is, ilyen jó vastagok, tehát van bennük anyag, ez azt jelenti, illetve ugye tradicionális svájci. Most kinézünk akkor itt az erkélyen. Hogyha már nekünk nincs ilyen szép kilátásunk az erkélyről, akkor legalább innen hagy nézzük. Észrevettük, hogy így szokták hagyni általában, teljesen natúron a fát letisztítják. Nem tudom, hogy miért, mi le szoktuk kenni, de hát ők általában így hagyják. Ahol mi lakunk ott is. Igen. Jó, ahol víz éri, és mivel nincs kenve, akkor persze mondjuk egy impregnálóval vagy egy fakonzerválóval elég lenne lekenni. Mert ez szerintem ennél szebb nincsen. Csak az a baj, hogy ahol mi lakunk, ott is ilyen faburkolat van a házon, és nincsen lekenve impregnálóval vagy konzerválóval, és teljesen kiette már a nap. Svájcban jártok, akkor mindenképpen szerezzetek be egy svájci bicskát. Nekünk is ez már alapkellék, mindenhol ott van. Amúgy nem is drága, 19 frankért. Nem, egyáltalán nem. És nagyon jó minőségű. Nekünk pont olyan van. Nem. Azon milyenken van olló is. Igen, nekünk ilyenünk van. Egy ilyen már 31 frank, de ez se a legpöpecebb, mert ennél van sokkal extrább. De egy ilyen tök jó, hogy van mindig nálunk. Akár a kocsiban, vagy hogyha elvisszük magunkkal utazásunkhoz. Csoki. Minden a csokiról szól itt. És a sajtról. I just tried to feel something I only felt when we started drinking. I know it isn't fair, 'cause I've been selfish and I wasn't thinking, 'cause I still loved someone else. Rengeteg mindenről ismert ez a régió, ez a Gruyère régió, többek között a sajtról, ebből kifolyólag a fondűről, a csokiról és a váráról is, ahova most jöttünk. Leparkoltunk itt az első parkolóba, elég nehéz volt, mert sokan vannak, óránként 2 frankba kerül a parkolás. Jön a busz, vigyázz, mert elnyom. És itt legelnek a birkák, majdnem, hogy a várnak a tövében. WC-re pedig el lehet menni. Ez a Gruyère vár, remélem amúgy, hogy jól mondom, ez itt a régiónak a legmagasabb pontján helyezkedik el, és ez a vastag kőfalakból épített vár már a 13. századtól itt áll és ékeskedik a dombtetőn, és hogyha ezt itt megnézitek, ez is már a kis városkához tartozik, ez a kis sétáló utca, gyönyörű szép muskátlis házakkal és macskaköves utcákkal. Amit még észrevettünk, hogy itt nagyon sok helyen eszik azt a habcsógot, amit mi is kaptunk a szállodába. Na, itt is van ez a habcsók. Hát elnézést, ez nekem annyira nem jött be. Marha jó. Nekem azért ízlett. Jó, hogy nagyon tömény és száraz, de ízlett. De sokkal jobban szeretem a finom svájci csokit, vagy az isteni svájci sajtokat, vagy akár a fondüt is. Nektek hogy tetszenek amúgy ezek a muskátlis ablakok? Szerintem tök jó hangulatot kölcsönöznek nem csak az ilyen régebbi városoknak, hanem mi is nagyon szeretjük a saját erkélyünkön a muskátlit, mert szinte tavasztól őszig folyamatosan virágzik, és annyira jó ránézni azokra a virágokra. Az embernek még a hangulata is más. És még a Szökőkútnál is vannak muskáklik.
Ott pedig egy kis nyílás, ahonnan ki lehet nézni, úgyhogy nézzünk ki. És most ide jöttünk egészen a várfalhoz, és innen ugyanúgy, mint a többi várnál be lehetett látni az egész térséget, hogyha esetleg jöttek a támadók, még időben fel tudtak készülni a támadásokra. Meséltünk meg nektek arról, hogy itt Svájcban szeretik megőrizni az épületeket abban a formájukban, amilyenekre régen voltak. És itt is ezt vehetjük észre, hogy vannak itt sorházak, és mindegyiknek más a homlokzata, meg mindegyiknek van egy erkélye fából. Amikor megérkeztünk a szállodába, akkor nem tudtuk, hogy nekünk habcsókot fognak majd előkészíteni és ajándékba adni. Aztán utána rájöttünk, mikor utána olvastunk, hogy különösen ebben a régióban nagyon jellemző, hogy habcsókot szolgálnak fel tejszínnel. Ez egy régre visszamenő hagyomány, és milyen jó, hogyha az ember utazik, akkor ilyen információkat is többek között megtud, és ugye anélkül tanulja meg a dolgokat, hogy leülne egy könyv mellé és elolvasná, a saját bőrén megtapasztalja. I'm so sick of hiding it. My heart's not in it, and I don't think it's ever been. And I'm tired of fighting. Merci említette nektek, hogy a régió nagyon híres a tejtermékeiről, sajt, a habcsók például, ugye, amit tejszínnel szolgálnak fel, de van még ugye ennél több tejtermék is. Fondue, a raclette, az is innen származik, és egy fondüzésre, hogyha itt szeretnétek a környéken beülni, akkor helytől és felkapottságtól függően olyan 25 és 35 frank környékén kell, hogy fizessetek per fő. Na ez a hely, ez az étterem itt nagyon franciásan néz ki, a kockás függönyökkel, ezekkel a pici ablakokkal. Nagyon tipikus, nagyon tetszik. De nem csak az a hely, hanem ez is. Igen. Nézd a birkákat, van kicsi, nagy, nagyon jól néznek ki. Ne nyújj hozzá, ki van írva. Ezek a picik 30 frankba kerülnek. Egyébként itt, ezekben a szuvenírboltokban hasonló termékeket árulnak, mint Elzászban, nem? Te nem vetted észre? Igen. Hogy itt is van gólya, meg van ilyen törlőkendő, meg a szauna sapka, meg mindenféle hasonló termék, ami ott is kapható. Arról is készült már természetesen videó, úgyhogy nézzétek meg azt is. Ti felvennétek ilyen órát? És csak itt kapható. Limitált. Mennyibe kerül ez a habcsók, amit mi is kaptunk? 8,90. És van benne egy csomó. Itt van az árlista, 13 a felnőtt a várba, 9 a tanuló, és 15 éves korig pedig 5 frank. Ugye erről a Grand Touros cuccról is már beszéltünk nektek, hogy a lehető legszebb és legismertebb helyekre ki van téve mindenhova egy ilyen Grand Touros keret tulajdonképpen, és akkor lefényképezkedhetsz az adott témával. I just tried to feel something I only felt when we started drinking. I know it isn't fair, 'cause I've been selfish and I wasn't thinking. 'Cause I still love someone else. I just tried to feel something that wasn't there, no. 'Cause you were never mine, I was never yours. I was never yours. No, I was never yours. I was never Mivel most már zárva van a vár, ezért nem megyünk be, de viszont fürdeni elmegyünk, de előtte megveszük a vacsorát a kóba. Föltettük a kezünkre az órát, ezzel fogunk tudni majd bemenni. Visszajöttünk a fürdőből, és hát bent nem tudtunk se telefont vinni, se kamerát, semmit nem lehet használni, mert vannak úszómesterek, azok figyelnek is, úgyhogy nem volt olyan könnyű dolgunk, hogy nem tudtunk úgy kamerázni, mint ahogy az előző francia-svájci szállásunkon. És amúgy a tapasztalataimat röviden, tömören elmondva, szerintem eddig akárhol voltunk, sehol nem találkoztunk még olyan gyógyvízzel, mint Magyarországon, hanem ez egy 3 medence volt, klóros volt a víz, és mi ezt annyira nem szeretjük.
Mi azt szeretjük, amikor, mint Magyarországon bemész egy jó gyógyfürdőbe, és akkor nem a klórszag van, mondjuk legyen kénes szag, az se kellemes, de még mindig gyógyhatású az emberi szervezetre. De mindent összevetve jól éreztük magunkat, voltunk körülbelül 1 óra 10 percet bent, de nekünk ez elég is volt így a nap végére, és most pedig le fogunk zuhanyozni, és pihenni fogunk, hogy holnap újult erővel vághassunk neki itt a környéknek. Nagyon sokan voltak a reggelinél, ezért csak pár felvételt tudtunk készíteni, és megfigyeltük a többi asztalnál is, mivel múltkor ezt valaki megjegyezte, hogy mi felhalmozzuk az ételt, megfigyeltük a többi asztalnál is, hogy ők is ugyanúgy csinálták, hogy oda vittek mindent az asztalukhoz, kezdve mondjuk a kávéval, a narancsdzsússzal, meg a többi dologgal, a desszerttel, és úgy mentek sorba, és úgy ették meg, mert hát miért mennénk vissza, mikor olyan sokan vannak, akár 4-5-ször is szedni, hogyha úgy sokkal kényelmesebb, főleg egy nyaralás alkalmával, hogy oda viszed magadnak az asztalhoz, és szóval most arra a kommentre is szerettem volna ezzel válaszolni. Semmi olyan érzésünk nincs itt az országban, hogy minket kinéznének azért, mert oda visszük a kaját, mert ezt, ahogy láttuk, a többiek is így csinálják, senkit nem érdekel, szóval ez nem olyan, mint Magyarországon, hogy téged néznek, hogy éppen most mit csinálsz, és akkor kibeszélnek. Ők is nyilván kíváncsiak, de ők nem az ilyen dolgokra kíváncsiak, hanem azzal foglalkoznak inkább, hogy mondjuk ne járasd az autódat, ne szemetelj, meg ilyen dolgok, szóval amivel a környezetvédelemmel kapcsolatos, mert arra harapnak. És ezt mondjuk, hogy ezek miatt a dolgok miatt rátszólnak, nem rossz indulatból teszik, hanem ők tényleg nagyon odafigyelnek a környezetükre. És még azt is hozzátenném, hogy amit mi elhozunk, meg amit mások elhoznak az asztalukhoz, azt meg is eszik. És szeretnétek velünk felfedezni a Kylie csoki gyárat? Ha igen, akkor gyertek velünk és fedezzük fel együtt! I'm just a boy who's been happily avoiding everyone. Mondd el a nézőknek, hogy hol vagyunk, itt készül a kedvenc sajtunk. Kedvenc svájci sajtunk, ami a fondűnek is az alapja, Gruyère-be vagyunk, ahol a híres, világhírű Gruyère sajt készül. Ugye ez egy nagyon különleges sajt, amit legalább 5 hónapig érlelnek, és most ezt fogjuk megnézni, hogy honnan is ered. Bárhol is a világon legyetek, hogyha megemlítitek ezt a Gruyère svájci sajtot, akkor biztos, hogy mindenkinek ismerős lesz ez a sajt, hiszen tényleg világhírű, világhíren ismert, mi is láttunk Amerikában is, illetve bárhol a világon, ahol eddig jártunk, és bárhol is legyetek, és ezt megveszitek, ez innen fog származni, innen viszik el, és nagyon finom, krémes állaga van, krémes sajt ez. Ugye ezt már többször mutattuk nektek, hogy ez egy nagyon különleges sajt. Ugye ez nem lyukacsos, hanem ez egy tömör sajt, egy ilyen hatalmas nagy korongokba szokták tenni, mint a gouda sajtot is. Szóval ilyen hatalmas sajtkorongokba vágják ki a sajtszeleteket, ezeket a tömör sajtszeleteket, és az AOP jelzés, amit itt láttok, az azt jelenti, hogy csak egy bizonyos régióban készítik, és innen szállítják el ezeket a sajtokat. Nagyon szigorú szabályok alapján ez egy védett sajt, tehát nem kapja meg minden sajt ezt az AOP jelzést, ez ennek a sajtnak a szuperereje. Gondoltátok már, hogy ez a sajt a 12. század óta létezik? És akkor itt vannak hátul a pincében a sajtok, itt érlelik őket. Ugye minimum, ahogy korábban is említettem, 5 hónapig érlelik ezt. Ez egy nagyon krémes sajt, amit ilyen rövid ideig érlelnek, és aztán ahogy múlnak a hónapok, akár 15 plusz hónapos is lehet egy sajt, mint ahogy itt az ábrán láthatjátok, és akkor már nagyon intenzív íze van a sajtnak, kemény, és olyan különleges jegyeket vélhettek benne felfedezni, kis diós, karamellás íz, fantasztikus, mi már többször kóstoltunk fiatalabbat is, közepesen időset, vagy akár időset is. Ugye amikor a Holland körúton voltunk, akkor ugyanez az jellegzetesség volt a gouda sajtra is jellemző, úgyhogy imádjuk a sajtot, olyanok vagyunk, mint az egerek, és
és imádjuk megkóstolni ezeket a különlegességeket. És itt a másik oldalon pedig van egy étterem is, itt lehetőségetek van, hogyha itt jártok és több időtök van, és megéheztek, esetleg nem úgy vagytok, mint mi, hogy reggeli után, akkor itt van lehetőségetek akár különleges sajtos fogásokat, vagy akár a fondüt is megkóstolni, hiszen a fondűnek az alapja is az itt kapható gruyère sajt. Nézzétek meg ezt a kis könyvet, ami képekkel leírja, hogy hogy készül a különböző gruyère sajtos fogások, és olyan különleges fogása van ennek a kis könyvnek is, és úgy is néz ki, mint a sajt. Nagyon különleges. Egy ilyen 26 receptből álló kis könyvet meg tudtok venni 17 frankért. Mitől magyar háztartás egy magyar háztartás? Zacskóval teli zacskó, fagyisdobozban tárolt székelykáposzta vagy pörkölt, herendi porcelánnak biztos, hogy lennie kell, és pálinkának is. Na, ugyanezek a sztereotípiák igazak a svájci háztartásra, annyival ellentétben, hogy náluk biztos, hogy van egy fondükészlet, és biztos, hogy van a háztartásban egy tehénkolomb is. És ugye tegnap beszéltünk a raclette sajtról, na most ebbe egy ilyen kis melegítőbe szokták beletenni a raclette sajtszeletet, ugye az is egy alkotó eleme a fondűnek, hiszen nem csak egy sajtból áll, és ilyenben meg szokták melegíteni, ilyen melegítőbe, és akár kenyérekenbe, vagy csak így natúr meg szokták enni, és nagyon finom. És ahhoz, hogyha szeretnétek bemenni, akkor egy felnőtt jegy 7 frankba kerül. Megérkeztünk Brockba, a Caillé csokoládégyárhoz, ahol a csokoládégyártás legendája életnek el, ugyanis ez volt Svájcban az első csokigyár. 1819-ben alapította meg François-Louis Caillé. Szóval ez a hely itt, maga a történelem, ez a csoki azóta is őrzi a hagyományos svájci minőséget és ízeket, azt a krémes textúrát. És nem csak az ízekben, hanem a gyártásban is megmaradtak a régi hagyományoknál. Hogyha itt Svájcban jártok, én azt javaslom nektek, hogy ne azokat a világon mindenhol kapható csokikat vegyétek, mint például a Lindt, hanem próbáljátok ki ezeket a különlegességeket is, amit nem kaphattok mindenhol. Mi az első dolog, amit meg kell csinálni, hogyha ilyen finom csokit szeretnénk? Meg kell simogatni a tehenet először, és akkor utána ide googolsz azt, így, és akkor így fejsz. Oda néz, hogy jön a erdő. Most a kisgyerekek is kedvet kaptak, hogy megfejjék. Ide mi most ebben a gyárban nem fogunk bemenni, viszont nektek ajánljuk figyelmetekbe. Hozzánk közel van egy csokigyár, a Lederach, és oda szeretnénk majd bevinni titeket, ahol majd csokit is fogunk készíteni. Természetesen nem csak a Lederachba vagy a Lindbe, hanem itt a Caillé gyárban is lehet csokit készíteni, hogyha olyan jegyet vásároltak, és ezt láthatjátok itt lent. Ha gyerekkel vagytok, akkor ez nagyon nagy móka lehet, bármelyik csoki gyárban is látogattok el, hiszen a gyerekek kiélhetik az alkotási vágyukat, és olyan csokit készíthetnek, amit ők szeretnének. Az ajándékboltban van mindenféle csokoládé, van egy kávézó, plüssállatok, esernyő, kötény, szóval ami szemszájnak ingere, vehettek szuvenyírt. Kijöttünk az ajándékboltból, de itt még a napunknak mindig nincs vége, haladunk tovább Neuchâtel irányába. Ezt egy néző javasolta, hogy nézzük meg. Ha esetleg szeretnétek ti is javasolni nekünk helyeket, akkor legyetek csatornatagok, mert ott szavazhattok, hogy legközelebb hova látogassunk el, vagy mit szeretnétek tőlünk látni, illetve még a videókat is előbb megnézhetitek. És nem mellesleg nagyban támogatjátok a munkánkat. Megérkeztünk Neuchâtel
belvárosával, le tudtunk parkolni egy árnyékos helyen, és most megvesszük a parkolójegyet. Ő is felvette a szalmakalapját, mert nagyon tűz a nap. Svájcra jellemző, itt a szalmakalap bemutató után, hogy vannak ilyen nagy parkolóhelyek, mint otthon is, és ki van írva, hogy egy ilyen helyen egy központi órán tudjátok megvenni a parkolójegyeteket, és akkor ez úgy szokott általában működni, hogy mint itt ez a gép, hogy kiválaszthatod, hogy te Neuchâteli vagy, Kanton Berni vagy egészen más, hiszen az itt lakók azok valószínűleg kevesebbet fizetnek a parkolásért, mint egy más kantonból érkezők. A város híres a tóról, a Neuchâtel tóról, ami itt van mögöttem, ami egy festői környezetet biztosít a városnak, illetve a várról, amiről kapta a nevét a város, ugye új vár a jelentése, amit szintén meg fogunk majd később nézni. Elvileg gyönyörű onnan a kilátás, az egész környéket meg a tavat be lehet látni onnan, de ez a régió nem csak erről híres, hanem az óragyártásról is, ugyanis itt terjedt el a precíziós óragyártás, és ebben a régióban vannak a híres óramárkák, mint a Rolex és a Patek Philippe. És tudtátok-e azt, hogy ez a Neuchâteli tó, ez a legnagyobb tó itt Svájc területén, ami teljes egészében az országon belül található. Jó, kellemes, nagyon. Hú, nagyon kellemes, csak nagyon szúrják a lábaimat ezek a kövek, hogy nyomják olyan furcsa első érzésre. Jó algás itt ezen a részen, tónak az alja, de nagyon kellemes a víz. Szerintem van vagy 25 fokos itt, nyilván beljebb hidegebb, de itt nagyon jó. Nagyon könnyű eligazodni a városban, hiszen a város egyik nevezetessége a középkori óváros részen keresztül menő sétatúra, és láthatjátok, hogy itt a táblával ki is van táblázva, hogy éppen melyik pontot fogjátok ezen az útvonalon elérni. De mi most megyünk arra fölfele, és felfedezzük a belvárost. Gyertek! Itt, ahogy sétálunk az óváros részen, azért mi is érezzük azt, hogy a precizitás, a történelem, az úgy kéz a kézben járnak. Nagyon szép, tiszták az utcák, és nagyon régiek a házak, szépen fel vannak újítva, virágok vannak, van egy gyönyörű szökőkút itt ezen a középső részen, itt ezen a kis téren, szóval tényleg gyönyörű ez a város. Itt egy sajtos itt az óváros részben, és látjátok, itt van ez a régióra jellemző gruyère sajt, az AOC jelzés, és finomabbnál finomabb sajtok vannak itt bent. Nyom. Srácok, észrevesztek-e itt valami különlegeset mögöttem? Ez a kérdésem először. Szóval, akkor válaszolok nektek rá, hogyha esetleg ti nem vennétek észre. Nézzétek meg, hogy a házaknak túlnyomó többségében ilyen homokszínű a homlokzata. Na most ez azért van, ez a homokszínű homlokzat, nem csak ez adja meg a városnak itt a báját, hanem itt a közeli lelőhelyeken ezt a homokkövet tudták bányászni, és ezért építették meg ezekből a házakat, illetve, ha megnézitek jobban, a templomot is. Minden napszakban más színárnyalatban pompázik a város, ennek köszönhetően, és ezért is különbözik az összes többi svájci várostól, hiszen a legtöbb ház ilyen gyönyörű, szép, sárga színű. Elindulunk erre felfele, hogy megnézzük a várat, ugye az új várat, amiről a várost elnevezték. Ide ki van írva, hogy ez az utcának a neve, hogy út a várhoz. És srácok, még egy gondolat. Emlékeztek, amikor az olasz körutunkon voltunk Dél-Olaszországban, a sárga városra emlékeztek ti, hogy az is milyen különleges volt? Ugye Lecce-ről beszélünk, na most nekem erről a Neuchâtelről Lecce jutott eszembe, és azok a fantasztikus élmények, amiket ott átéltünk. Let everything else just fade.
Konkrétan a város a lábaink előtt hever. És hogyha ide feljöttek, akkor elétek tárul a városkép, és hogy tudjátok, hogy mi merre van, és melyik épület micsoda, ahhoz van itt egy hatalmas nagy tábla, és itt ezen a táblán pedig oda van írva, hogy például az a piros templomtorony, az a Nagy Boldogasszony templom. Bementünk a templomon, nagyon szépek voltak az ablakok, most pedig itt vagyunk a belső kertbe, ahol van középen egy kút és egy ártatlan bárány mellette, kívül pedig a farkasok, nyilván ez azt jelzi, hogy itt a templomban biztonságban vagy. És kis vonattal is körbe lehet itt lenni Neuchâtelbe, nézzétek meg, de ez se akármilyen kis vonat, hanem elektromos. És most pedig itt sétálunk a hűvös Piac utcán a belváros irányába. Lejöttünk már a várból, azért 33 fok van most árnyékba. Rendesen meg vagyunk izzadva, de nagyon jól érezzük magunkat. I'm just a boy who's been happily avoiding everyone. That's what I like. And you're just a girl who's been hiding from the world. És ugye említettük nektek az oktatást, illetve a tudományokat. Hát miért is van ez? Hiszen azért, mert itt található a Neuchâteli Egyetem, illetve annak 3 leghíresebb kara, a társadalomtudományi, a jogi és a természettudományi kar. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk ma is ebben a videóban, hogyha tetszett, ne felejtsétek el lájkolni, írjatok nekünk kommentet kulturáltan megfogalmazva, mert a kritikákat is nagyon szívesen fogadjuk. Legyetek csatornatagok, hogy beleszólásotok legyen a következő utunkba, és hogyha előbb meg szeretnétek esetleg nézni a videókat, akkor is találkozunk a következő részben. Sziasztok! És a hozzászólásokról, illetve az alpesi kolompról se feledkezzetek meg. Sziasztok, ciao ciao!